Jó most újpesti sportigazgatónak lenni? Újpesti sportigazgatónak mindig jó lenni. Akkor is a csapat folyamatosan vereségeket szenved, és ilyenkor is, amikor egy ilyen nagyon szép remény, sokra hivatott, nagyon érdekes társaság jön össze. Sportigazgatóként nyilván szertartozó feladat. Mikor jut ideje a pihenés Kovács Zoltánnak? Vagy ennek nem most van itt az ideje? Hát erre szokták azt, hogy majd pihenni a sírban fog az ember. Nem vagyok az a pihenős, unatkozós fajta, mellett, hogy nyilvánvalóan sem, ehhez 3 gyerekem van, gyönyörű feleségem. Úgyhogy van dolgom éppen elég velük is. Az a pihenés, az a kikapcsolódás. Nem vagyok az a láblógatós típus, aki, hogyha elmegy nyaralni, akkor levekszik egy nyugágyba, és akkor ott órákon keresztül süteti a hasát. Soha nem voltam játékos koromban sem, mindig aktív életet éltem, ez azt gondolom, így fog meghalni. Elégedett vagy a válogatottbeli szerepléseddel, vagy azt gondolod, hogy többre vihetted volna? Én azt szoktam mondani, hogy vannak olyan játékosok, 20-szor voltam magyar válogatott. Igazából ebből csak az elején Csank Jánosnál voltam kezdő, úgymond alapember, hívjuk így, onnantól az összes többi kapitány meghívott, mert azt gondolom ott volt a helyem, de csereként léptem pályára. Ennek is köszönhető ez a kevés gól, ami a nevem mellett áll, ugye 2 gólt rúghattam. 20, én erre büszke vagyok, ez egy szép kerek szám. Azt gondolom lehetett volna több is, rúghattam volna több gólt, de én erre 20-ra